Kitörünk, mint Dallasból az olaj. Első tankolás az Unióban. De izgi. Az előbb Ragnar megint kezdte a hülyeséget a kijelzővel. Marika néni, nyomja meg a távirányító gombot, na! Gyönyörű az időjárás, mondjuk nem itt, de valahol biztos. De ez egy igazi tank. Szevasztok, jó magyar legények! Hello, hello! Szép jó napot! Szia Székelyudvarhely, megjöttem! Haha! Jó reggelt Lettország, lett reggelink is, és hamarosan indulunk, itt van Atesz, jó étvágyat, mit csinálsz? Nyers, te azt ne edd meg, valami bajod lesz. A legjobb a nyerfal. Nem szereted a sushit? A sushit, igen. Inkább ilyen zöldségeseket kívánok. Lefőtt a dupla espresszó, becsapjuk, és nyílgáz. Egy perccel később. Guten Morgen, Sonnenschein, ezt valahogy így mondhatják lettül is, csak teljesen máshogy. Felpakoltunk, és úton vagyunk, leszünk, mint a lószar. Működik a Waze, YouTube Music, minden is. Be tudtam lépni a bankba, csomó minden menőség van. És 100 kilométerre van benyánk, de fene bánja, mert itt már nincsenek benzingondok. Csak drágább, de hát, na, ez van. Kitörünk, mint Dallasból az olaj, azt mehetünk is. A mai úti célunk 999 kilométerre van innen, hát nem fogjuk elérni, csak azt raktuk be, hogy annak függvényében, hogy bírjuk meg, hogy haladunk ott a környéken, vagy annak közelébe keresünk szállást, és Lengyelország, Rzsov, vagy valami ilyesmi, Rzsozsov, Tegnap jöttünk 650-et, de ma 1000-et nem menjünk azért. Főleg itt már másabb, mert itt hamar jön a csekk, hogyha lefotóznak. Na, jó volt a reggeli amúgy, 7 euróba került per fő, de megérte, hát már az a dupla espresszó megérte a 7 eurót simán. Jó, na nem, de úgy összességében az egész az simán megérte, és most egy adagot lehúzunk tankolás után, és kb. Ennyi. Nem tudom, hogy lesz, mert az éjszaka fél egy magasságába feküdtem le, kicsit megnyomott ez az időeltolódás is, mert azért az utóbbi 3 hétben a plusz 5 órás időeltolódásban éltünk, és akkor egy 4 óra 20 perces, 25 perces repülőút után egyből becsöppentünk ebbe az időszámításba, és azért este 10-kor jó álmos vagyok, reggel 5-kor meg vagyok ébredve. Na, de nem ez a lényeg, azt akartam mondani, hogy most 2 részt láttatok, az egyik ugye a moszkvai, a másik pedig az orosz határátlépős, nagy esős rész. És nem tudom, hogy lesz, mert azt mondtam ugye, hogy a Sátoraljaújhelyi találkozót elmondom a videóba, de szerintem, ha ez a videó kimegy, arra már mi azon túl leszünk, úgyhogy na, megint ilyen időutazós anomáliákban vagyunk. Amúgy az anomália lehetne egy női név, egy ilyen zavarodott, határozatlan tétova hölgynek a neve, nem tudom, Anna Mária van, meg Amália, de Anomália. Hogyha van ilyen név, írjátok meg kommentbe. Amúgy nem volt napi kvíz már egy jó ideje, mert teljesen másokban voltam benne, de hát ha már eszembe jutnak valami jó kérdések, és akkor majd felteszem nektek. De amúgy köszi, hogy nagyon sokan bekapcsolódtok, nem csak a kvízbe, hanem mindenféle másba véleményeket írtok, mert azt jelenti, hogy tényleg egy olyan közösséget építettem itt ezen a túrán, meg az előzőn is, mert van, aki ugye már régebben óta követ. Tényleg, napi kvíz, első kérdés. Közben pedig milyen jó kis slalom. Hops. Szóval, napi kvíz első kérdése. Mióta követsz? Csak úgy hozzávetőlegesen. Mióta vagy feliratkozva a csatornámra? Én
2019-ben kezdtem a YouTube csatornát, és na hát lassan 7. éve. De nem emlékszem pontosan, márciusban, májusban, fogalmam nincs. Na mindegy, lényeg az, hogy sok videót kellett vágjak, de lassan beérik a gyümölcs. Amúgy nem is tudom, hogy az este hogy tudtam még ez a 700x kilométer után még... Na, hát mi lett a Carlinkemmel? Carlink, hello? Na, aucsi, ha ilyet nem szoktál csinálni, hé. Hogy miért nem indul újra az Android? Azt nem tudom. De a dupla kávénak az örök igazsága, hogyha nem tudod, nem fáj. 1,76 € a bőrzin. Első tankolás az Unióban. De izgi. Nem, na az, ami izgi, hogy nem kell előre szólni, hogy mennyit tankolsz, kalkuláljad jobbra-balra, hogy legyen, mint legyen, belefér, nem fér. Úgyhogy ilyen szempontból ez így sokkal kényelmesebb, mint sok más dolog, úgyhogy tessék szépen értékelni az Uniót. Nem mondom, hogy Oroszországban is tényleg mindenki kedves volt, rendben volt minden, de más világnos. Nem csak Oroszországhoz hasonlítom, hanem úgy azokhoz a helyekhez, ahol voltam. Például mindenhol úgy be kellett mondjad a benzint, mennyit tankolsz, hogy tankolod, mizé. Láttátok, ilyen benzin van, gyenge benzin van. Az előbb Ragnar megint kezdte a hülyeséget a kijelzővel, és na, mondjuk annyi, hogy most már még jobban biztonságban érzem magam, ugyanis itt már Lettországban is, de egész Európában működik az A24. Tudjátok, az A24 a Roadside Assistance, vagyis ilyen útszéli asszisztencia. Az egyik partnerem már egy jó ideje, és autóra, motorra, meg tehát tulajdonképpen az összes járműven be van biztosítva, és nem is a világ pénze, annyi, hogy romániai a cég, tehát Romániába forgalomba helyezett járművekre működik ez a dolog, de ilyen 350 lej, 70 € kb. Egy évre teljes Európába, vagy egész Európába, és még Törökországban is, úgyhogy ha ne adj Isten tényleg valami huncutság van, vagy ilyesmi, akkor kicsivel több esélyem van arra, hogy hamarabb jön a segítség, és hogyha érdekel titeket, és Romániában van forgalomba helyezve a járművetek, B van íratva, hogy nálunk mondják, Romániában, akkor a videó leírásában megtaláljátok a kedvezményes kódomat, és használjátok, mert kaptok kedvezményt egyértelműen, és engem is támogattok vele, plusz az A24-esek, Rajmondék is látják, hogy nem hiába dolgoznak velem együtt. Jaxi barátom pont valamelyik nap kötött egy A24-es ilyen szerződést. Amúgy egész Európában nagyon kiterjedt a szervizhálózatuk, meg a trailer hálózatuk, meg minden, tehát partnerekkel dolgoznak, és bárhol bármi bajod van, akkor jön a segítség. Különböző csomagok vannak, de ezt most nem részletezem, nézzetek utána a weboldalukon, és használjátok a kódomat. Na, A24 olyan, mint egy nagybácsi, csak ő mindig felveszi a telefon, soha nem az van, hogy megittam 2 sört, se fél decis, nem tudok menni. Na hát, aki nem szeretné, hogy szomszédja legyen, az költözzön fel oda szerintem. Az a tuti. Még ilyet nem láttam ilyen közelről, bár egyszer Jaxit szinte levette a motorról a gólya. Daugavpils városa, ez olyan, mint a Daugavpils, csak ez jutott eszembe hirtelen róla, bocsika.
Na, hölgyeim és uraim, Litvánia és határ. Lássuk, hogy itt mi történik. Kikapcsolom a kamerát, de ez gyors lesz, reméljük. Esküszöm, hogy ennyi volt. 3 másodperc. Intettek, hogy haladjatok, tesókáim. És már haladtunk is. Nagyon jó, haladunk Kaunas, még 20 km, és ott meg fogunk állni. Egyet, idáig jöttünk 290 km 3,5 óra alatt. Ez nem olyan rossz. Amúgy most már nagyon nem tudom, hogy mit mutassak nektek, srácok, de igyekszem tényleg mutatni még pár dolgot, ami még csak lesz, vagy alakul valamerre. Van egy Every Speed Zone, megint annyi ilyen átlagolós szakasz van, de hát nincs mit csinálni. Be kell tartani. És akkor nem lesz bünti. Egy óra múlva, Eisze. Helyzetjelentés innen az autópályáról. Varsó az irányunk, aztán lássuk, mi lesz. Valami történt az Aucsival és a telefonnal, összebolondultak, mert azt írja az Aucsi, hogy a Google accountomban valami, nem tudom mit kell csináljak, be kell jelentkezzek, vagy ilyesmi, kidobott onnan is, köszi VPN, gondolom, hogy az lehetett a baj. Na de hát ezt így menet közben nem tudom megcsinálni. Következő megállónál majd valami lesz. Kicsit nem figyel oda az ember, és már is Lengyelországban van. Látjátok? Azt a mindeni. Nem tudom, azok az emberek, akik ott Közép-Ázsiában élnek, meg rendszeresen határokat lépnek át, és mondjuk nem jártak itt, szerintem azok fel se tudják fogni, hogy ez mekkora királyság, hogy csak így átgurulunk itt mindenhol. Na, közben merül a mikrofonom. Nem megy a kijelző, de van zeném legalább, vígan megyünk tönkre, hát most mit mondjak? Megálltunk egyet, azt milyen csík van a fejemben, hé, csíkfejű. Megálltunk egyet enni valami benzinkútnál, még soha nem hallottam, lehet ismeritek, MOL, az a neve. Itt vagyunk Lengyelországban, egy gyorsat eszünk, és húzzuk még neki, jöttünk már 4-50 valamennyit. Úgy néz ki, megoldottam az Aucsis problémát, lássuk, hogy mi a helyzet. Igazából nem is az Aucsival volt a gond, hanem a Google kidobott valamiért, és újra be kellett jelentkezzek a telefonon. Ez a VPN hagyatéka szerintem. Na, mutatom a kaját, aztán haladunk tovább. Na, hölgyeim és uraim, egy ideje nem jelentkeztem, vagyis hát igen, mert ti egybefűzve látjátok a videót. A lényeg az, hogy helyzetjelentés, 7 órája és 24 perce motorozgatunk, 704 kilométert jöttünk, most az utolsó szakaszt ilyen kétsávos úton annyi kamion volt. De leelőztük szinte az összeset, az egy maradt, nem tudom, maradt még biztos, de nagyon-nagyon húztuk neki, és még van 172 kilométerünk mára, de csak ha feliratkoztál a csatornára, hú, de rég nem mondtam ezt. Na, még bírjuk, hál' Istennek. Közben Atis V barátommal beszélgettem. Jó hosszan, volt szerencsére internet, meg minden, úgyhogy király. Amúgy Atis V-ről jut eszembe, hogyha szeretnétek motort bérelni Brassó mellett 4 falu Szecsele környékén, vagy Brassóba, akkor mindenképp atisv.com, de már beszéltem róla az elején, de azért beteszem ide még a weboldal címét, a weboldal címet, hogy hát ha valaki kedvet kap, sőt túrákat is szervez, és abban is tud segíteni esetleg, hogyha ti külön szeretnétek menni. Na mindegy, majd megbeszélitek, hogyha érdekel a dolog. A lényeg az, hogy mi még haladunk, és még van 171 km, amit azért
le kell nyomni. Bár nem muszáj, mert nincsen lefoglalva szállásunk, de úgy voltunk vele, hogy minél jobban Varsó alá kéne kerüljünk, hogy holnap délutánra, este felére kb. Ilyen nem, hát olyan este 7 körül Attilához kellene érjünk. Onnan már szerintem én nem megyek tovább, mert nekem onnan még van 300 valamennyi kilométer, de azt már nem akarom lenyomni. Na, de ma jót fogunk haladni, amúgy szerintem, mindjárt megmondom, de Ragnarunk is szintet lépett, 39.222 km egyenes, jó? Tehát 39.224 kilométerben van, hát 40 000-et elrúgja, mire hazaérünk biztos. Aztán tudom, nem lesz meg az a kilométer, amit ígértünk, de valaki nagyon jól írta, hogy más könnyű a csihánt verni, ez azóta is tetszik, vagy a csalán, ki hogy mondja, nálunk Erdélybe csihán, ez azóta is nagyon tetszik, úgyhogy akinek nem elég ez, és 30 000-et ígértünk, meg 25 000-et, az üljön fel a motorra, és húzza a gázt. Valaki mondja meg nekem, egy vadőr, vagy egy vadgazdálkodó, vagy valaki, hogy ezeket tényleg használják az állatok átmenni az úton, vagy az út felett, mert nem tudom, oké, hogy éjjel kicsivel kisebb a forgalom, de akkor is nagyon zúg az út, meg az autók, meg minden. Ezt tényleg használják? No, állatológusok. Napig víz, 2 az állatológusoknak. Na testvéreim, az útban 3 kemény perc múlva elméletileg, és remélem, hogy gyakorlatilag is a szálláson vagyunk. Fú, azért elég hosszú nap volt, de még nem mondom az adatokat, mert még gyűjtöm még mindig. De lassan most már vége, hál' Istennek, de jót haladtunk szerencsére. Nem volt se eső, se semmi, se eső, se esés. Úgyhogy minden cool. Holnap még húzunk egy nagyot, és már Magyarország, sőt, ha minden igaz, már Románia is. Kicsit most már úgy érzem, hogy régóta reggel, de mindjárt egy jó tus, és lehet megiszok egy sört, lássuk. Kívánok egy jó sört, pedig nem szoktam kívánni, de úgy gondolom, hogy ez a nap után simán amúgy is megérdemelek, hát miért nem érdemelnék meg, de lehet ez lesz. Fú, kicsit el vagyok az agyamba, meg a fejembe, meg a gondolataimba. De egy csomó mindent már kitaláltam, hogy mit csinálok otthon, ahelyett, hogy pihennék, de pihenni is fogok. Tehát pofán verem saját magam, hogyha hazamegyek, és egyből folytatódik a madness. Hát ma zöld lesz, én a távirányítót otthon felejtettem. Nem. Na még egyet, ne. Ne. Gyere, nem. Még nem. Most. Na most nem. Most sem. Most. Csókolom, minket el tetszik engedni. Marika néni, nyomja meg a távirányító gombot, na! 5 perce állunk itt a kamera szerint. Milyen szép szuperb. Amúgy azon gondolkodom, srácok, hogy el fogom adni a szuperbemet, úgyhogy ha valakit érdekel egy 2010-es megkímélt állapotú, nagyon-nagyon erős és nagyon jó gép, amin azért már látszik, na, az idő vasfoga, meg egy-két dolog, de tényleg nagyon szerettem, vagy most is szeretem igazából, csak úgy gondolom, hogy most lecserélem forma, akkor keressem meg mindenképp ott a hotelünknél. 2021 óta van nálam, azt hiszem, valami ilyesmi, és oké, hogy nincsen ilyen nagyon menő vezetett szervizkönyv, de minden egyes apró csavar cserétől elkezdve mindenig írva van, úgyhogy, és tényleg becsületesen, de nem csak a Skodának, hanem minden más autómnak is. Na, this is the hotel, hölgyeim és uraim. Na, gyorsan mondjuk adatokat. Azt mondja, hogy tripinfo, tehát 863,8 kilométert jöttünk, 4,6-os fogyasztással, 8 óra 52 percet motoroztunk, és 97 km/h átlagsebességet hoztunk össze.
Jó reggelt! Üdv innen Lengyelországból! Este nem mutattuk meg a szobát, úgyhogy gyorsan essünk túl rajta. 1 órával visszább vagyunk, mint Románia, úgyhogy magyar idő szerint üdvözlök mindenkit. Gyönyörű az időjárás, mondjuk nem itt, de valahol biztos. Nézzétek meg! Úgy kb. Van egy kis köd, de legalább nincs eső egyelőre. 54. nap, mutatom a szobát, utána összedobjuk még egyszer a cuccot, és irány Sátoraljaújhely, és másnap pedig irány Székelyudvarhely. Room tour. Ez a szoba, itt van Attila, és azért ekkora a szobánk, mert amikor megérkeztünk, akkor elfelejtettük mondani, hogy külön ágyast adjanak, és bementünk egy szobába, és volt egy nagy francia ágy, és mondtuk, hogy az úgy nem buli. És a hölgy mondta, hogy semmi gond, akkor ő ideadja nekünk a legnagyobb szobát, ami van. Ez a legnagyobb szoba, 3 ágy plusz kanapé. Úgyhogy totál jó volt, van helyünk, meg minden. Gyertek, mutatom a fürdőt is. 74 euró volt, vagy valami ilyesmi. Azért Kínába 2 szobát adtak volna, és szerintem még ennél is fullosabbat. De hát ez van, Európa ilyen szempontból. Na, 2 kagyló van hely. Összepakoltunk, lehetünk reggelizni, mutatom, hogy mit eszek, és utána nyílgázzal elmentünk Sátoraljaújhelyre. Na, ez itt a reggeli. Ordás palacsinta, és egy kis Hemendex kolbász sajt, dupla espresszó, narancslé, ezt a rózsaszínt nem isszuk meg. Attila megeszi a paradicsom részemet, kedves tőle. Utolsó mondata mai reggelinél, a kalandol, meg bármivel. Minden nagy kalandnál mindig elmondom, hogy ez a 4. ilyen hosszú kalandom, ami 50 nap felett van. Órajói vége, de kávé vége. Így van, egyetértek. Na, hát 50, neked 56, 7, nem tudom. Nehéz lesz visszaéleszteni. Nekem 55 lesz. Hát, jön az új kaland. Írjátok meg. Írjátok meg, hogy jöjjön az új kaland, vagy ne jöjjön az új kaland. Dzień dobry! Jó reggelt a motortól! Hello Ragnar! Fel vagy-e készülve? 54. nap, skacok! És a frizurám még mindig tökéletes. Na! Hoppá, 863 km volt, nem 870 a tegnap. Na mindegy, gyorsan lenullázzuk. És 405 km múlva Salgótarján, Sátoraljaújhely. És kíváncsi vagyok, hogy hányan lesztek ott, vagy hányan voltatok ott, ugye, mert ez már a múltban történik. Vagyis történt. Na, egyelőre 21 fokot mutat itt a hőjelző, hőmérő. Ez volt a szállásunk, nem ez, hanem ott bent, de jól néz ki a hely. Ó, egy kis köves offroad. Na, úgyhogy elindulunk. Ködös az idő, reméljük eső nem lesz, nem akarnék esőruhát venni, de hát tudjátok, hogy van, hogy minden a terv szerint alakul, csak nem mindig a mi terveink szerint. Szerintem ezt a részt, mire látjátok, én már haza is értem, reméljük. Aztán jön majd még otthon kiértékelő, meg mi volt hasznos, mi nem volt hasznos videó. És azt már most tudom, hogy hasznos volt, hogy elhoztam ezt a vastag kabátot, ami a Lead ruha alatt van, mert vagyis ami a Richa ruha alatt van, ugyanis jó, hűvös, vékonfaszú szél fújna. Az az igazság. Valaki mondta, hogy mutassam meg Tündét, már van a Török Kaland a csatornán, ahol ketten voltunk, de ha hazamegyek, mindenképp a képernyők elé csalom, hogy lássátok az én édes kis drága feleségemet, akinek nagyon sok mindent köszönhetek, úgy unblock is, de itt ezzel a kalanddal kapcsolatban is, úgyhogy mindenképp Tünde is meg fog jelenni a képernyőn, és
Hát, ha az igazi Marika néni is megjelenik, meglátjuk. Ladies and gentlemen, utolsó szakasz. Utolsó előtt igazából még Attilától haza kell menjek. És ezzel véget ér a kaland. De hát na, nem lehet örökké kalandozni, pihenni is kell. Szerintem jó volt, aki azt mondja, hogy megfutamodtunk, meg elmenekültünk, meg Kínától már szar volt, meg mit tudom én, annak azt üzenem, hogy hajrá, meg kell próbálni, bátyjáék. Gyertek, ne. Meg kell próbálni, mindenkinek adott, mindenki tud kapni vízumot, lehet motorral, helikopterre, gyalog, hátrafele, kézállásba, aztán majd amikor az 50. napnál vagy, akkor megkérdezlek, hogy akkor még van-e kedved ide menni vagy oda menni. Na, ez csak egy zárójel volt, puszi mindenkinek, aki velünk tartott, támogatott, szóban, tettben, cselekedetben, Revolutban, királyok vagytok, nélkületek semmit nem érne ez az egész. Na, hölgyeim és uraim, még 16 km Szlovákia, a határ. Haladgatunk, jöttünk 273-at, és itt vagyunk, azt hiszem, hogy Duklába, ha van ilyen. De szerencsére jó az idő, eső reméljük, hogy nincs, vagyis hogy nem lesz. Kamion annál több van, de hát mit csinálj, ha nincs mit csinálj. Hello Szlovákia, most már még közelebb vagyunk az otthonhoz, és 131 kilométerre vagyunk Sátoraljaújhelyhez és a Tescohoz. És itt van egy tank, de ez egy igazi tank. 130 kilométerre vagyunk, és nekem 160-ra van benzinem, de most még egyet utoljára megvillantom a sárga lámpát, mert odaérünk a Tescohoz, és előtte majd valahol fogunk egyet tankolni. De hát ezt ki kell bírja. Ragnarsson. Na hát ez az utolsó rész, ez nem egy nagyon látványos rész, de gondolom, hogy az elmúlt 47 részben azért tudtunk mutatni olyat, amit még nem láttatok. Na srácok, látjátok azt a táblát? Sátoraljaújhely, még be se érkeztünk Magyarországra, na most, és már is kaptunk egy üveg pálinkát. Na, úgyhogy köszönjük szépen már most, és várnak a Tesco-nál jó sokan, plusz Fülöp Zolival találkozunk valahol, még nem tudjuk pontosan, hogy hol, de valahol találkozni fogunk, mindenképp szeretnék vele találkozni. Ő az az ember, aki végig követett, támogatott meg minden, és emellett még ami nagyon fontos, hogy amikor még nagyon-nagyon-nagyon-nagyon kevés feliratkozón volt, akkor már találkoztunk Székelyudvarhelyen. Úgyhogy ő egy nagyon régi követőm. Hú! Magyarország! Na ez! Olyan távolinak, olyan messzinek tűnt, és most végre itt vagyunk. Hihetetlen. Most már nincsen sok hazáig. Hello, Sátoraljaújhely! Né, azt a mennyi motoros van. Ez mind ránk várnak vajon, te jó ég? Hihetetlen. Na ezt nézd, kamera, tévé, minden. Nagyon durva. Erre azért nem számítottam. Szép jó napot! Szevasztok, jó magyar legények! Hello, hello! Hú, mennyien vagytok! Azt a mindenit! Dobri gyeny! Akkor nem fáztok, ti se gondol. Egy óra múlva, Ejszé.
Benne lesztek a tévébe! Na srácok, köszi szépen, hogy eljöttetek. Nagyon nagy meglepetés volt, hogy ilyen sokan. Még az M-Plane TV-nek is adtunk interjút, úgyhogy most már mehetünk tovább. Szép jó napot, uram! Szia! Hello! Sziasztok, hello! Yeah. Sziasztok! Hello! Amúgy itt lehet megállni? Persze! Akkor jó! Szevasz, apa! Hello! Árpi meg ilyenek. Árpi is, Alpi is, meg mindenki! Szia! Egy perccel később. Megérkeztünk Pettyénre, itt lakik Attila, és mára nem húzom tovább a gáz, mert így is 587 km-nél vagyunk. Nem éri meg még kockáztatni éjjel valamikorra érni haza. Holnap ügyesen, megújulva, friss erővel húzok még egy nagy gázt is. Pikpak otthon vagyok. Köszönöm szépen, hogy ilyen sokan vártatok mindenhol, különböző pontokon. Nem is gondoltam volna, hogy ennyire várni fognak az emberek, és nagyon jól esett a lelkemnek. Gyorsan mondjak adatokat. Hey! Mi ez a lazaság, Alpár? 587,6 km, 4,3 literes fogyasztás, 7 óra 11 perc és 82 km/h. Na, megérkeztünk, skacok, holnap még egy kövérgáz és otthon vagyok, pá! Na, kisapáim, adok egy pacsit, és jön még egy 370 km-es buli, aztán haza. Na, jól legyél Attila, beszélünk, csá! Indul a Mandula, 55. nap, és már reggel fél 6 óta ébren vagyok. Bogozom, hogy legyen, mint legyen, mikor menjek, hogy mint, de most már megyek. 7 óra 10 perc van, 12 óra 20 percre adja az érkezést haza Székelyszent udvarhelyre, ami azt jelenti, hogy 5 óra és 9 perc motorozás. Úgy számoltam, hogy ha hazaérek, 16 000 kilométer lesz a túra, és Ragnarovics, mindjárt megmondom, hogy hány kilométerben van. 39.969, úgyhogy hazafele belelépünk a 40 000-be. A motornak a túra az istene, és a kilométer nem tudom milyen. Írjátok meg, hogy milyen. Mi rímel erre. Ja, és még egy technikai adat. Amikor Osban lecseréltem az olajat, akkor beállítottam a 7500 km-es szervízt, és nézzétek meg, 351 km van még odáig, és nekem van 369 km-em hazáig. Úgyhogy azt a különbséget most már valahogy Ragnar megbírja, főleg annak tudatában, hogy tulajdonképpen nem 7500-anként kellene a könyve szerint, hanem 15 000-enként. Úgyhogy látjátok, mennyire ki van PC-zve, vagy ki van alakulva ez az egész dolog, hihetetlen, na, hihetetlen.
annyira el vagyok itt a gondolataimmal, hogy észre se vettem, hogy Ragnar belelépett a 40.000 kilométerbe, sőt 40.054. Gratulálok, kicsi Ragnar. Fasz a kis szerkezet vagy. Reméljük, hogy még kétszer ennyit elmegyünk együtt. Mert egyelőre nincs szándékomba lecserélni, és hogyha tényleg kijön ez a vezérmű tengelyes szarság, motort lehet cserélni, vagy újjáépíteni, de azok a kalandok, amiket együtt megéltünk, azok örökre megmaradnak. Írta volt Ravasz barátom, hogy meg kell tartani ezt a motort, mert az unokáknak meg kell mutatni majd, hogy Tata annak idején milyen kalandokba járt ezzel a vassal. Igaz, arra ők már űrhajóval fognak járni, de annyi baj legyen. Tudjátok, mi a durva, srácok? Amikor utoljára ezen az úton jártam, hallgattam egy román motovloggernek a podcastjét, aki arról mesélt, hogy milyen volt elmenni Mongóliába, meg Közép-Ázsiába, meg ilyesmi. Most pedig pár hétre rá, jó pár hétre rá, ugyanezen az úton jövök, és megjártam Mongóliát, sőt Kínát. Úgyhogy nagyon jó érzés ez így, és főleg, hogy így itt vagyok és jutnak eszembe ezek a dolgok. Ő egy F650-es GSM, nem ugrik be most a neve, Mihály Barbulescu, igen, azt hiszem, de hogyha nem, akkor majd ki fogom ide írni. Könyvet is írt ő, és Doyle a motorja. Mindenkinek csak azt tudom tanácsolni, hogyha valamit tényleg komolyan akar, akkor oda kell rakni a csontos, srácok, és meg lehet csinálni. Mert mondom, amikor itt ezekben a kanyarokban hallgattam a podcastjét, akkor még számomra is olyan hihetetlennek tűnt ez az egész, és látjátok, összejött. Na srácok, az előbb jövögetek szépen lassan, és egyszer csak egy autóból, egy taxiból, egy maros jelzésű taxiból valaki nagyon-nagyon így csinált, és még kamerázott is, úgyhogy gondolom, hogy nem csak azért csinálta, mert Husqvarna Nordent látott, hanem lehet, hogy egy követőm volt. Hogyha igen, akkor szia, üdvözöllek! Jól esett nagyon. Jó napot! Jó napot kívánok! Székelyudvarhely, arra van? Hey, got the music off! Azt a kurva! Szevasz te! Cső! Lássam, hogy épp egészséges. Bari, én már láttalak, de remegek az örömtől. Itt van Matyi is, a Rytrackes kollégám, főnököm. Amikor mentem is elkísért, és most is jött, hogy köszöntsön, üdvözöljön. Jól esnek ezek az apróságok, köszi mindenkinek. Itt van Domi is, Korondró, meg ugye Boti, ő szembe jött, és talán még Szentléleken is várnak. Szia uram! Látja, mi a helyzet? Megjövők. Hoztál kenyeret? Tegnap kaptam egy üveg zakuszkát, most egy kenyeret. Ez igen. Még meleg, bazd meg, nem semmi. Uram! Jó, álltok meg, vetközzek le egy percre, köszönöm szépen. De felteszem valahol. Van egy üveg zakuszkám, ilyesek vagytok-e? Berakhatod, igen, és akkor nem kell felbogozza. Jó. Hello, bello. Na, hölgyeim és uraim, már csak egy pár kilométer a Székelyudvarhely tábla. 55 nap, 16 000 kilométer, kb. 16 ország, de fene tudja. És szépen lassan véget ér ez a kaland.
Nagyon örvendek, hogy velem tartottatok. Köszönöm szépen mindenkinek. És szerintem itt most megállunk, vagy nem állunk, vagy mi történik? Tényleg? Na, ez most komoly? Szép jó napot! Köszönöm szépen! Nézem, hogy most nem hiszem el, hogy itt megállítnak, bazzeg. Hihetetlen! Hihetetlen! Szia, Huni! Köszi, köszi! Köszönöm szépen! Oda előre gurulok egy fotóra, és aztán mehetünk utána befele. Na, ki kapott rendőri felvezetést? Na, kicsoda? Hát én. Köszönöm szépen a Székelyudvarhelyi helyi rendőrségnek, Tündének, a kollégáinak, hogy ilyen meglepetéssel készültek. Nem is számítottam rá, vagy nem is gondoltam erre. Nem vagyok meghatódva, mert ma egész nap bőgtem. Férfiasan bevallom. De hát ennyi mindenen átmenni, ennyi minden összejött. És hál' Istennek tényleg gond nélkül, balesetmentesen elértem Székelyudvarhelyre. Hihetetlen. Ott a tábla! Ott a tábla! Szia Székelyudvarhely! Megjöttem! Ha-ha! Hát most voltam itt, ahogy 55 nappal ezelőtt. Ha. Nektek elteltél hamar, mert nekem elég hamar eltél. De még így sem mentem át a piroson. Nem gyenge. Nem gyenge. Hát így könnyű haladni a forgalomba. Jöhettetek volna végig. Na, hölgyeim és uraim, na, ezt nézd meg. Hihetetlen, no. Hihetetlen. Mi ez? Mi ez? Azt a kurva. Nem hiszem el. Jó, Isten. Hát ez nem semmi. Néha reszketek. Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Right. Moments pass, make this one count. Untie, you're so good at dragging yourself down. Why?